Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál, mi a helyzet jelenleg, mi van azoknál a pároknál, akik ikerláng útjukon járnak. Megnézzük akkor a jelenlegi helyzetet, az ikerláng pár jelenlegi helyzetét, akire ez most érvényes. Ők hogy vannak most? Mit szeretnének? Mi a pontos helyzet náluk? Úgy látom, hogy nagyon várnak egy találkozásra, nagyon várják azt, hogy találkozás legyen. Ugyanakkor középen az állandósággal én nekem az is jön most, hogy ők abban a szakaszban vannak, amikor egy próbatételen mennek keresztül. Egy olyan próbatételen mennek keresztül, ami minden ikerlángútnak a részét képezi, amikor saját fejlődésükkel kell törődniük, és ez a fejlődés, ezt legjobban úgy tudják megtenni, hogyha külön vannak egymástól. Ezért van itt valószínűleg ez a nagyon nagy vágyakozás a találkozásra, és ezért van itt például az üzenet és a hamisság is, hogy egyesek ezt úgy élik meg, ezt a próbatételt, hogy megpróbálják bemagyarázni maguknak, hogy ez miért nem az, aminek látszik, például ez a kapcsolat, miért történnek így a dolgok, ahogy történnek, és az is lehet, hogy ezt nem csak maguknak mondják így elferdítve, hanem például a másik félnek is. Gyakran előfordulhat az is, hogy azt mondja egyik a másiknak, hogy hát én csak kedvellek, és ilyenkor saját maga elől is próbálja letagadni a valódi érzéseit, mert valójában nem tud vele mit kezdeni. Igen. Megkérdezzük azért, mit jelent itt ez a találkozás. A találkozás mit jelent itt? Hát nehezítő körülményeket, ahol a szerencsének a közbenjárására volna szükség, hogy összejöjjön ez a találkozás. Lássuk, megkérdezzük, hogy lesz közbenjárás a szerencsének? Hát annyiban lesz közbenjárása, hogy én nekem így a lelkész és vágylapjával lélekben találkoznak. Az ikerlángút során nem ritka az, hogy ők empatikusan, vagy telepatikusan és empatikusan is kommunikálnak egymással, főleg álmukban. És ez a találkozás, még hogyha fizikailag nem is biztos, hogy összejön, de lélekben, telepatikusan nagyon valószínű. És lássuk, mit jelent itt a hamisság. A hamisság, mit jelent itt a hamisság? Aha. Igen, tehát a kommunikációjukban nem úgy fejezik ki a reményeiket, ami egy új kezdetre vonatkozna, amiről beszéltem. Tehát nem azt fejezik ki, hogy egy új kezdetben reménykednek, hanem azt próbálják megindokolni, hogy miért nem működik ez a dolog most. Tehát ez a teljesen félrevezetem magamat, mindenki mást is, csak azért, hogy az egómnak én meg tudjak felelni, és azt tudjam kommunikálni, amit elvár tőlem az egóm. Jó.
Megnézzük, hogy akkor az ikerlángok, amikor egymásra gondolnak, hogyan vélekednek egymásról. Mit gondolnak ők egymásról, amikor egymásra gondolnak. Az ikerlángok mit gondolnak ők egymásról, amikor egymásra gondolnak? Milyen gondolataik vannak, amikor egymásra gondolnak? Mit gondolnak ők egymásról? Hát azt gondolják, hogy ez valami nagyon különleges szerelem, és mikor őszintén bemerik vallani ezt a gondolatot, akkor elismerik ezt is, hogy ez egy szerelem. És azt is gondolják, hogy nagyon jó a kommunikáció egymás között, vagy egymással, viszont rengeteg félelem, féltékenység és olyan gondolatok járnak bennük, amiket jó lenne valakivel megbeszélni, és lehet, hogy ők tényleg egymással tudnák megbeszélni. Megkérdezem itt, hogy mit jelent a gondolataik között. Mit jelent a gondolataik között? Miért van itt ez a... Mi történt? Mi történt, amiért itt veszteség van? A gondolatra ugye rákérdeztem, hogy miért van itt a gondolat, és akkor az jött rá, hogy veszteség és ajándék, és hogy jelenleg a helyzet, mint ahogy az első sorban is láttuk, valószínűleg külön vannak, nincsenek pillanatnyilag együtt, és ezt veszteségként élik meg ezt a helyzetet, és erre kérdeztem rá, hogy mi történt itt, amiért ők ezt így élik meg, és erre jött ki a hamisság és a pénzlapja. Két különböző irány jön ebből nekem, hogy történt valamilyen jelentős anyagi változás, ami hát a különválást okozta. Például az egyik őknek el kellett menni jó nagy távolságra dolgozni, mert csak ott kapok munkát, vagy eddig egy munkahelyen dolgoztak, és az nagyon jó volt, és most külön kellett menni, tehát ilyen jellegű is lehet. A másik esetben pedig olyan hamis dolgok voltak először, vagy kezdetben közöttük, aminek óhatatlan következménye volt az, hogy kiderül, és akkor ezt nem lehet így tovább csinálni, és akkor ezért különválásra került sor. És ezt veszteségként élik meg mind a ketten, de tényleg jelentős hazugságok lehettek ezek, amik kiderültek, és ennek a következménye a jelenlegi helyzet. Nézzük meg még azt, hogy a féltékenység mit keres itt, mire vonatkozik a gondolataikban a féltékenység, mire vonatkozik az ő gondolataikban a féltékenység. Itt nekem ebből az jön, hogy itt félelmet jelent. Félelem attól, hogy elmúlik ez a nagyon jó érzés, amit együtt töltöttek, és elmúlik az a vágyakozás egyikből, vagy mind a két félből, hogy ebből valami tartós, hosszú távú kapcsolat legyen, és
És én nekem itt a féltékenység, amikor egymásra gondolnak, akkor erre vonatkozik itt ez a kombináció, hogy az a félelem erősödik meg bennük, hogy a másik már nem akar vele komolyabb kapcsolatot, komolyabb elköteleződést. De hát, ha ez ikerláng út, már pedig ugye arra kérdeztem rá, akkor ez bizony legfeljebb csak az egónak a dolga lehet. Igazából ilyen nincsen akkor, hogy nem akar vele elköteleződést, ha a lelkéből, a szívéből gondolja. Megkérdezzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Bár ugye az előbb a gondolatoknál a szerelemmel kezdtük, de mit éreznek ők egymás iránt? Mit éreznek ők egymás iránt, amikor egymásra gondolnak? Mit éreznek? Mit éreznek ők egymás iránt? Mélységesen mély szerelmet éreznek ők egymás iránt, ami nagyon stabil, nagyon erős, szinte már betegesen erős szerelem, és ezt így is élik meg. És tele vannak félelemmel, hogy változik ez a dolog, félelem attól, hogy mi van, ha ez nem is igaz, mi van, ha ez átalakul, mert most külön vagyunk. Rengeteg félelem van itt, az előbb is már a gondolatokban ugyanezen a helyen kijött, és most is, viszont a szerelem az nagyon erős közöttük. A ház és a szerelem az egy nagyon erős, stabil kombinációt jelent itt. Megkérdezzük, hogy a féltékenység az mit jelent itt? Mit jelent itt a féltékenység? Hát félnek attól, hogy eltűnik ez a kapcsolat az életükből. Sok szerencsére volna szükség szerintük ahhoz, hogy ez így forduljon, változzon, alakuljon pozitív irányba, és ettől félnek, hogy ez így nem történik meg. És megkérdezzük még a halált, hogy mit jelent itt a halál. Bizony, azt jelenti a halál, amit az első sor közepén kijött, hogy itt ez az átalakulás, ez egy sorszerű, ennek az ikerláng útnak az alap célja, hogy ez az átalakulás, ez a isteni minőségben való változás, ez bekövetkezzen, és ez bizony sok esetben szomorúsággal, lemondással, negatív érzésekkel jár, de leginkább a saját lelküknek a tisztításával, a saját karmáiknak a feloldásával, a vállalt feladataiknak a megoldásával jár, és bizony az nagyon gyakran szomorúsággal is együtt jár, hiszen olyan felismeréseik vannak közben, amelyek hát elszomorítóak. Például mondom, hogy amikor vannak olyanok, lehetnek olyanok, akik például a családi karmán dolgoznak, az is része a feladatuknak, mert hogy azért is nem tudták így elsőre ezt megélni, ezt a szerelmet, mert van a családban, az ősöknél, valamelyik felmenőnél egy olyan kialakult hitrendszer,
hogy ő nem lehet boldog, ő csak egy emberrel lehet boldog, hogy ő neki nem kell más, csak az az egy ember, és, és ez a hozott karma, ez a hozott minta, például ennek a feloldása lehet az egyik vállalt feladata, és ez a nézőpont, ez például lehetséges egy gát. Mert ha például ezt az egy embert, akit ez a hitrendszer nevesített, vagy nevesít, ezt már valaki másra ráaggatta, mert például az egyik fél, vagy mind a kettő már házasságban él, és úgy gondolja, hogy ő neki az az egy ember, hiszen ő például a gyermekei anyja, vagy a apja, és ő neki ez a hitvilágból eredően ahhoz az egyhez kell hűségesnek lenni, amellett kell kitartani, akkor ez a halálállandóság, szomorúság kombináció azt is jelölheti, hogy ezeknek kell átalakulnia, meg kell értenie, hogy vannak olyan kapcsolatok, isteni, égi szempontból, amelyek azzal a célra jönnek létre, hogy az a két genetikai vonal egyesüljön, és úgy folytatódjon tovább. Mert hogy ott meg közös megoldandó feladatok várnak, és ott nekik kell egyesíteni ezt a két vonalat. És ennyi a feladat benne, és aztán tovább kell lépniük a saját egyedi feladataik megoldására. Ezt viszont nagyon sokan, még amikor ilyen ikerláng kapcsolódásba kerülnek, akkor ezt nem tudják, és menet közben kell erre rájönniük, és kell ez a gondolati mintáknak az átalakulása is, hogy ezt így képesek legyenek elfogadni és feldolgozni, és van, amikor nem sikerül, vagy úgy döntenek, hogy ők ennek nem adnak energiát, ez is lehetséges, de ezt is jelenthetik itt ezek a lapok. Megnézzük akkor még azt, hogy ez a nagy szerelem, ami köztük van, és ez a nagy átalakulás, amire most nekik szükségük van, ebben a folyamatban vajon mi következik? Mi lesz a következő fázis ebben a kapcsolódásban, ebben az ikerláng kapcsolódásban? Mi lesz a következő fázis? Úgy 1-2 héten belül milyen lehetséges helyzet várható? Mi lesz itt 1-2 héten belül ebben a kapcsolódásban? Nagyon érdekes, hogy a féldégenség már harmadszorra ugyanarra a pozíciója jön ki, középen ugyanúgy a betegség, de a szerelem az továbbra is megmarad. Egy külső tényező befolyásolása is megmutatkozik, aminek lehet, hogy fontos szerepe van abban, hogy ez a kapcsolat, ez ilyen nehezen alakul, hogy ilyen nehézségekkel néz szembe, ennyi félelem van benne, de bennük marad a remény, sőt, eddig nem nagyon mutatkozott, csak ilyen hátul, de most így erősödik bennük a remény. Megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről az özvegyasszonyról. Az özvegyasszonyról mit tudhatunk meg itt a jövőbeli alakulással kapcsolatban? Az özvegyasszony amennyiben mondjuk az ikerláng párnak a női tagja idősebb, mint a férfi, akkor jelentheti azt is, hogy
ő benne valamilyen nagyon pozitív változás következik be, és olyan módon, hogy ő kezdi élni, kezdi élvezni az életet, ahogyan mondjuk ennek lennie kell. Tehát ugye az is a feladat, hogy megtanulni, megoldani a feladatokat, és megtanulni ezen túl élvezni az életet, és majd aztán megosztani ezt a párunkkal, amikor már engedélyezett a csatlakozás, vagy a ismét egyesülés. Megkérdezzük itt a betegséget. Mit jelent itt a betegség? A betegség. Hát a vágyakozás és az üzenettel megint csak az, hogy beszéljenek egymással, szinte belebetegszenek abba, hogy nem kommunikálhatnak, valószínűleg, és itt hát nem azt mondják a lapok, hogy lesz kommunikáció, hanem ennek a hiányának ennek a hiányát mutatják a lapok, hogy belebetegszenek ebbe, és akkor még a reményt kérdezzük meg. A remény mit keres itt? Miben reménykednek ők? Hát reménykednek abban, hogy itt a nagy viták, a nagy hazugságok, azok eltűnnek, és mondjuk nem magányosságot eredményeznek, hanem talán annak a megnyílását, tehát ez a magánynak az elmúlását, a magányosság érzésnek a továbbtűnését, ebben reménykednek, hogy ez változni fog, ez javulni fog. Az ikerlángoknak ez egy nagyon érdekes kirakás volt, remélem azokkal a magyarázatokkal, amikkel próbáltam ezt megvilágítani, azokkal talán ti is egy kicsit jobban ráláttok a saját helyzetetekre. Köszönöm, hogyha itt voltál, megírod a véleményedet, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, ha megosztod, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!